melyiket melyikbe kell dugni. Ezeket egyébként több hozzászólásban is kérdezték tőlem mostanában többen. Hát ugye van az egyenes polaritás, amikor az elektródafogó a negatívban van, és van a fordított polaritás, amikor az elektródafogó a pozitívban van, és az elektródafogó felé áramlanak az elektronok. De melyik a jobb? Hát lehetne azt mondani, hogy nézd meg a gépnek vagy a használandó elektródának a leírását, de ebben az esetben mindkettő azt írja, hogy mind a két fajta polaritással lehet használni, ez egyébként általánosságban jellemző a rutilos elektródás, bevont elektródás hegesztésre, hogy mindkét fajta polaritással működik. De én azt mondom, hogy általánosságban a legtöbb esetben a fordított polaritás a megfelelő, tehát az, hogyha az elektróda fogót a pozitív pólusba dugjuk. Például az autó akkumulátoránál is tudod, hogy a piros jelzéssel jelölik mindig a pozitív pólust, tehát akkor dugjuk a pirosba az elektródafogót, és dugjuk a feketébe, a negatívba a testcsipesznek a dugóját, és akkor ezt így el kell fordítani, és ezzel tudod fixelni a helyén. Na és hogy miért fordított polaritás? Ugye ebben az esetben az történik, hogy az elektródafogó a munkadarab felől az elektróda felé áramlanak az elektronok. Ez igazából első közelítésben gondolhatnánk azt, hogy ez az elektróda felé irányítja a hő nagyobb részét, ez így is van, tehát az elektróda jobban megolvad, de ezek után az ív az ezt az olvad fémet nagyon gyorsan rávezeti a munkadarabra, és ezt a hőt tulajdonképpen visszaközvetíti a munkadarabra, és így ennél a fordított polaritásnál valamivel erősebb, mélyebb beolvadást tudunk elérni. Ez az esetek többségében előnyösebb. Olyankor lehet érdemes esetleg az egyenes polaritást alkalmazni, tehát amikor az elektródafogó a negatívba van dugva, amikor kifejezetten vékony anyagú, tehát mondjuk 2 mm vagy annál vékonyabb anyagú munkadarabot akarunk hegeszteni, ilyenkor előnyösebb lehet, hogyha egy kicsit kevésbé mély beolvadást érünk el, és így talán kisebb eséllyel lyukad át az anyagunk, de amúgy az esetek többségében a fordított polaritás előnyös.